Napot kívánok, hölgyeim és uraim, Tatabányán vagyunk, Horváth János Adóciánál, 2020. augusztus 1-én, éppen mazsolázgatnak a matnak. Horványom és Jófány. És valamosra. János kezében van egy tarka valami, mit tudom, hogy micsoda. Milyen? Templom torni valam, igen. Ez azt jelenti, tudik, hogy megér egy misét, nem azért, mert a templom toronyba fogták. Éppen most a Burucsi József ajkai sportjás kezében van, húzogatja a szárnyát, hogy miért, ezt nem tudom. Talán ő meg tudja mondani. Fáj a szárnya a galamnak, Burucsi sportjás? Nem. Akkor? Nem, elemedben vagy, én azt bírom, ha elemedben van. Megnézi, hogy valamit nézi, nem tudom, hogy laikus vagyok hozzá. Borúcsportást mit néztél a galambon? Hát egyrészt néztem, hogy hogyan a vábbés világ, másrészt meg néztem, hogy hány lépcső van benne. Igen, és mi a véleményed erről a tarkamadárról? Nekem az a véleményem, hogy ez valószínű jobb. Ja, valószínű, hogy jó, igen. És a János még nem vágta le? Még nem, mert itt van. Legközelebb úgy kell elengedni a galambot, hogy magasba repüljön, hogy a kamera is tudja venni. Jó? Ha kérhetem. De szeretnénk meg látni a repülőt. Az kell egy kándermagos. Akkor gyakorlatilag ez nem is galamb, hanem kendermagos csirke? Kendermagos kis csibe. Gyönyörűség. Nagyon-nagyon szép. Itt áll a túl. Ezek tenyészmadarak. Hát meg te a bár vagy. Ez a jóstoné. Ez a kopónak az unokája. Ez a 31-es. Ez elméletileg ez Thomas Peterson, a helyesebben Belvárban. A balló 32-es. Nézd meg. A ballón az a Belvárban. Beengedem arra. Ugye az a pokó az volt Belgiumban, ugye ott. A kéterót harcadom, hogy őst. A történelem az az egy jobb, hogy kétszer olyan olambi nem született. Oda mi röpít a kétszer Barcelona, mert ami díjra röpít, csak az egy van a 31-es. Ez a unokája. 48-as. Nagyon nyugodt egy valam, de ez nagyon nyugodt. Ilyen rossz gyerekeket tettem. Ez akkor jó, mikor a kézben is egy ilyen rosszat hoz ki. Ennél rosszabbat ne hozzon ki. Kéderesnek a gyereket? Kéderesnek? Igen. Ugye, a kopó az egy kovács volt, az egy világos kovács volt, a 31-es. Annak az apja, az Beres volt, az anyja Beres volt. A darás kéket is hozhat ki, hát a kék szín az minden galamba bánt van. Csak az ugye recesszív módon öröklődik a kék. Mikor a két deres kihoz egy ilyen rossz fovás hozzat, akkor nem tudom, hogy valami probléma. Az nem mai galamb volt. 14 éves. Az a csupagolás. Az még mai nap is sem előtte, sem utána nem tudták megfejelni. Egy egész hét volt ez itt. Ez utána kicsit sérült. Egy B kategóriával. Igaz, Szabó? Meg egy szolajállottak. Hát igen. Nem kellett. De nem tettem vele rosszat, hogy nem vittem el ezt a galambot, mert a sülyeztőbe került volna. És mint a te deres. Igen, igen. Ez nagy erős testű. Tekintettel arra, hogy a galambászatot abba hagytam, viszont szét kellett osztani azokat a madarakat, ki tudja, hogy hova került volna a csupa nullás, talán a nulla sülyeztőbe, és ma egy felbecsülhetetlen értékű madárról beszélünk. Sok embernél van. Ez nem véletlen volna, hogy a 31-es gyűrű, ugye már a fokon. Az is 31-es. Gyönyörűség, ez nagyon szép az a gyönyörű, erős. Annak ez az apja. Nagyon erős.
És az az anyja. Ezek bírnak a rostokat, meg a kilt, vagy bármit. Csak ugye a maraton... 17 ezer galambból első. Maratonnal én nekem az a bajom. Vagy úgy engedjél, hogy repüljön is egy kicsit. Ha a reggel akkor ne, úgy tegye a tenyerét. Úgy. Van egy-két ilyen roman galambász ismerősöm, azok ezen nevetnek rajtunk, hogy a maraton félkettőt reggeli délután. Na, milyen szép tiszta azt a szeme is. A szemszín az mellékes, én mindig azt szoktam mondani, mert sokkal, milyen szép szeme van. Hát most jól nézzük ki, hát ilyen alapon mondhatnánk, hogy a barna szemű 100 méter tud futni, a fekete szemű 10 000-at, és így tovább. És a kék szemű? Nem a szemszín a lényeg, a struktúrája, meg az egész. A domborzata is az összerakása. Mindegy az, hogy sárga az ő. Szegényen az érződik, hogy megette a kenyere jobban. Kibény 14 gyerek. Még van két olyan. Hát ja, Levi még így is róla ilyen öregen, hogy nem egy. Nem ez semmi talán galamb. Deresek nagyon szépek, gyönyörű, erős. Hölgyeim és uraim, most az úgynevezett csupor múlása 70 000-es van az egyik sporinak a kezébe, ami ma már ez a galamb legenda. Hiszen minden gyermeke jó, kiváló versenyeredményeket produkál. Igaz, hogy a járvás csak a fiúkat rögtönünk belőle, a tojókat azokat nem állja. Ugye azt mondtad, hogy a fínó. De mi lehetett az anyai alak? Ő neki meg amivel... A 80-as volt. Az ami a Roger Dersen kapisznak az egyik legjobb valami. Itt a számolás van. Uh-huh. Ez a valam. 51-szer volt Kusváról, 51 helyen és 27 díjat. Le kellene vágni. Szabok. Igen, de még most nem érünk rá arra. Hát a János az éppen hívás érkezett. Mi van, kislányom? Nem, gyert itt most. Jó, ha reggel jöttek be, csak most még minden kaja friss, kislány. Az egy dolog, egy állapot, csak egy dolog. Az de nem könnyű. Mennyire hasonlít, nagyon örökíti a fenotípus kis. Abszolút. Jó? Abszolút örökíti. Szelegere marad. Ne? Fenotípust is meg az ennek szerintem. Ennek van egy idője, ugye? A csupanulás a saját lányával keltett ezt a dolog. Ugye a 80... Ő neki az apja, a 31-es, 10-2-66 az anyja. Ennek az anyja 10-2-66-os. De hát ezért a saját anyjával költöttek. Így, és ennek megmutatom, majd mindig a versenydusz az érdekes, hogy hány galamb van, ugye? Mert nem egy jó galamb kell, ugye? Mindjárt mutatom. Nem egy jó galamb kell, hanem évente a 99% jó galamb. Hát, hogy nem vizet. Most kell kínálod a tojásokat. Nincsen ilyen patik. Azért egy misét megérte, hogy mindjárt mutatom. Van olyan, ami egy-két napon bálik ölökkáljon. Ezt meg egy sem elejtett. Azért ez megint egy ilyen rossz valam. Az az apja neki. És a 32-es az anyja neki. 2-2-66-31-es meg anyja. Akkor ezek jól bírják a rokontenyésztést. Ami csak van bírja, jó. Ezt be lehet úgy rakni, hogy a 12 útnál még mindig teli szárnyal röpít.
Egyiket tívesít a másikat, azért nem adom oda, mert ne kell, hogy tépe ilyen dolog. Ez a Turner, a 700-as, és az elvált, hogy a 700-as van, de már meg volt a valami, most rá, most innen nem megyek, mert itt már szóval elszínálják. Köszönöm a tőlem.